Ferencváros elleni derbi. A legfontosabb ez minden év, minden bajnokságban ez a legfontosabb meccs. El tudsz képzelni olyan pillanatot, hogy azt mondod, hogy mégsem jövök ki, mert valami nagyon-nagyon fontos van? Szüleid megbetegednek, bármi. Akkor esetleg nem jönnék dolgozni a meccsre, mindenféleképpen. Újpest-Fradi, a rangadó. Nincs rá exakt magyarázat évtizedek óta, miért pont ez a mérkőzés a legfontosabb az idényben. Politika? Talán. A belügyi csapat és a jobboldalinak bélyegzett klubmeccsén azonban a 60-as, 70-es években még igazi klasszisok játszottak, igazi játékot. Ma nincs a pályán Göröcs és Bene, nincs a Császár és a Varga Zoli. Az igazi mérkőzés már régóta a kerítések mögött vagy a stadionon kívül zajlik, a játék helyett a szurkolók között. A stadionok társadalma jó rétegzett és hierarchiába szervezett. Alul a nézőtéren oldalt helyezkednek el az egyszerű szurkolók, lefelül pedig a fanatikusok. Csoportjaik zártak, katonai szervezetekre hasonlítanak. Nem véletlenül, hiszen lételemük a harc. Alattuk, a stadionban mellettük találjuk a látványfelelősöket. Nélkülük egy meccs sem kezdődhet el. Évek óta, ahogy szürkül a pálya, úgy színesedik egyre a lelátók. Tőlük. Ők az ultraviola buldogok és a zöld szörnyek. A hétfői meccsre már több hónapja készültek. Az ultra az egy minimum egy olyan ember, aki a csapatát elkíséri bárhova, ahol játszik. Maximálisan 90 perc, ha nem is 90-85 percen keresztül szurkol, kis szünetekkel, koreográfiát, látványt alkot a lelátón, kedvenc csapatáért, klubért. Maximálisat nyújtja, amit tőle kitelik, és 12. játékosként búzítja a csapatát. Ez több mint egy hobbi, ez nem hobbi, ez egy életforma. Az Újpest az életünk 60-70%-át kiteszi. Miért? Szerintem ez mindenki. Fiatalok és lelkesek. Ők még hagyományos értelemben vett szurkolók. A legidősebb is alig több 25-nél. 2 hete élnek így. A munka vagy tanulás utáni minden percüket a készülődést töltik ki. Mi elsősorban nem verekedni megyünk egy meccsre, hanem a csapatunkat bíztatni. Mi ezzel foglalkozunk mindig, mi bárhol megyünk, mindig szinte ez a téma, a futball és a szurkolás. Ma ez szinte olyan, mintha nem is lenne magánéletünk, hanem minden ehhez kell viszonyítani, és ez minden. A Fradi zöld szörnyű, fiatalok és lelkesek, még hagyományos értelemben vett szurkolók. Majdnem ugyanannyit dolgoznak a látványokon, és majdnem ugyanannyit költenek rá. Évek hátrányát kell behozniuk pont ezen a meccsen. Nem azért csináljuk, hogy a Lilák fölnézzenek, szóval ez nem a Liláknak szól, ez a csapatnak szól. És a csapatnak is a Újpest az egyik legnagyobb rivális, és ezért készülünk legjobban erre a meccsre. Tudjuk mindenki, hogy itt nagy a felelősség, itt bizonyítani kell. Ez egy tiszta más meccs, mint az összes többi. Ők eddig jobbak voltak, mert régebb óta csinálták, amit csinálnak. Összeszokottabb talán egy picivel a táboruk. Mi igazán komolyan egy éve csináljuk ezeket a dolgokat, és azt hiszem, hogy elég jól utolértük őket. Szeretnék előre átnézni, hogy ne legyen időgond. Nem lesz időgond, mikor engedett Pedig most még nem tudják, bemutathatják a koreográfiát és a látványt a meccsen. Tavaly ugyanis kigyulladt az zöldfehérek látványa, a tiltást végül feloldották, így a 12. játékos is emelt, bedobott és lőtt. Az újpesti ultrák nagy transzparense több mint 1000 négyzetméter. 120 óra munkájuk van benne, még elkészült elhasználtak 150 tekert ragasztószallagot, majd 100 kg festéket és vagy 20 ecsetet. 10 dob kell a ritmushoz, és legalább 100 görög tűz, petárda és 20 füstbomba a látványhoz. Mindez 200 000 forintba került.
A fiúk megtakarított pénzüket dobták össze. Mi nem a Ferencváros ellen készítjük, hanem a csapatunkért. Szóval maximálisan a csapatunkért. Minket nem annyira érdekel, hogy most mit szól hozzá egy Ferencváros drukker, hogy ilyen meg ilyen koreográfiát csinál. Valamennyiben ez is számít, de mi főként a csapatért csináljuk. Ez nem lehet, hogy a csapat csak egy ürügy, a meccs pedig csak a szertartás része? Itt nem erről van szó, szóval itt a meccs alatt nagyon ritkán van balhé. Itt meccs előtt, után esetleg a két tábor utcán összecsap, de úgy gondolom, hogy aki a meccsre kijön, az a meccsre jön ki. Szóval azt tudom, hogy nálunk ebből az 1500 emberből 1200 azért jön ki, mert a csapat. Szóval Újpest szurkoló, itt mondjuk megcsinálják egy koreográfiát, amikor kijönnek a csapatok, de a meccs alatt a meccs a lényeg. A harcosok minden közösségen belül kasztot alkotnak. Látványban az Újpest talán még erősebb, a harcosaik viszont még kevesen vannak és túl fiatalok ahhoz, hogy egyenlő eséllyel vegyék fel a harcot a fadistákkal. Ők a Viola Káosz tagjai. Bár a szurkolókat mindig a kapuk mögötti kanyarban különítik el, a Káoszt és a ferencvárosi huligánokat most csak egy drótkerítés és néhány rohamrendőr választja el egymástól. Őket még könnyebb kordában tartani, ezért kapnak ők a spréből is. Hétfő délután a huligánok gyülekeznek a törzshelyen. Ez a 300 fős csapat az elmúlt években szó szerint Európa futballfanatikusainak élvonalába verekedte magát. Ő Hipós Feri, a huligánok vezére. Állítólag eddig csak rendőrségi videók készültek róla. A kettes szektort végül is, most ha úgy nézzük, hát az morbid értelemben én alakítottam a kettes szektort, ez nem igaz. Szóval az én baráti körömből lett a kettes szektor, és mivel az én baráti körömben valamilyen szinten félépéssel én voltam, hogy a többiek előtt, hogy elfogadott ezért, de nem, mondjuk nem volt kimondottam. Hát ő így egyértelműleg lett, hogy akkor kettes szektor és vezére szerint személyem. Lassan kezdődik a nulladik félidő, a portja. Mivel a rohamrendőrök már órákkal a mérkőzés előtt biztosítják a stadion környékét, a huligánok most csapatokba verődve járják a kisebb utcákat. Hát, ha valakik felállnak ellenük. Mi történt Szombathelyen? Hát még ez egy éve volt. Kísérgették a mi kocsinkat, mert látták, hogy én ott vagyok, meg a Sziszi, és akkor jöttek, hogy akkor úgyis ott le. És a botrány epicentrum az meg nem ott volt. Mert mi történt? Hát a többiek meg addig egerésztek a városban. Rendőrmentes. Kedves nézők, az egerészés beszédforma az arra irányult, hogy a ferencvárosi huligánok megfogták a szombathelyeket, és jól megverték őket. Ebben át. A bunyó az ennyire fontos? Nem feltétlenül fontos, de ott egy kicsit úgy átalakul az ember. Tehát hétfőn este Újpesten egy kicsit más lesz minden. Akkor kicsit mindenki idegesebb, megemelkedik az adrenalin szint, és már nem tud másra gondolni, csak hogy a liláknak rossz legyen. Semmi nem érdekli az embert ilyenkor. Hogy a liláknak rossz legyen? Igen. Milyen rossz? Nagyon rossz. Ebből áll az egész, és a végén már olyan ideges az ember, hogy a kerítést el tudná rágni, csak beleverhessen egyet egy lila fejébe, aki egész meccsen így mutogat, 42 kilót, tudod, így mutogat, és akkor amikor ott állsz, hogy na gyere, akkor meg, és akkor nem biztos úr, meg tudod ennek. De ez jó? Hát az nem jó, de ha elkapom, az jó. Az jó, nem tudom, hogy megigszik meg.
Rendőrség provokált titeket? Hát ez természetes, de ezt tudja mindenki, most nem kell ártatlanul bekérdezni, meg most kamera előtt fölhördül a kapitány, hogy nem, ez így van, ezt ők is tudják, mindenki tudja. 90 perc. Nekik minden, a kívülállóknak semmi. Ez csak a két félidő végjátéka, de az is lehet, hogy már a pályán kívüli harmadik félidő bemelegítése. Ez a játék az életük. A hétvégén újra meccs lesz.